Én is mindenkit szeretettel köszöntök, elsősorban tanár urat. Úgy fog zajlani a délután, hogy nem lesznek előadások, hanem csak kérdések fognak záporozni. Sok, amit összegyűjtöttünk, és hogyha a bizottság tagjai közben úgy gondolják, hogy valamit még mindenképpen kérdezzek meg, akkor Tamáson keresztül nekem még jelezhetnek. Az első kérdés, amivel indítanék, az energetika témában, hogy hogyan alakul a különféle előrejelzések szerint Magyarország villamosenergia igénye a következő évtizedekben. Milyen tényezők változhatnak ezen jelentős mértékben? Nekem kell válaszolni, ugye? Biztos, hogy nőni fog. Tehát a magyar villamosenergiának nőni kell, ha gazdagodni akarunk. Ha ezen a szinten maradunk, akkor mindegy. De a villamosenergiának nőni kell, mert abba gondoljanak bele számos helyen, okosváros, a pénzügyi műveletek, az e-book, egy csomó minden, és a villamosenergiának nőni kell. Vele szemben viszont, ahhoz, hogy Magyarország megfelelően lépjen és kijavítom az előzeteseket, mindenképpen szeretném azt elmondani, hogy ha megnézzük azt, hogy Magyarországnak milyen a primerenergia felhasználása, és abból lefele megyünk, és megnézzük, hogy milyen a végenergia felhasználásunk, akkor azt látjuk, hogy van körülbelül 250-300 petazsúlnyi éves kőolajunk, amiből csinálunk 160 petazsúl üzemanyagot, abból 110-et itthon, a többit külföldön használjuk fel. Vannak egyebek benne. A középső rész a villamosenergia, körülbelül 400 petazsúlból csinálunk 130 petazsúl villanyt. Ugyanazokat a mértékegységeket mondom. És van 350 petazsúlnyi hőnk, amiből csinálunk 250-300 petazsúl hőt. Most, ha végszámokra ránézünk, akkor nem a villamosenergia az a döntő, ahol Magyarországnak energiahatékonyság és takarékoskodni kell, mert nőni kell, és ráadásul a világítástechnika, tehát A+ készülékek, tehát csomó minden jön be, de a hő, ahol rendkívül pazarlóak vagyunk, el lehet felezni, vagy még lejjebb, és ennek következtében ennek a költsége az enyhe becslések szerint is 2-3 paks. Most el lehet dönteni, hogy melyik a fontosabb. Tehát az, hogy megspórolunk kb. 150 petazsúlnyi primerenergiát, és behozunk egy csomó megújulót, vagy helyette folyamatosan a villamosenergiával, a paksal foglalkozunk, miközben a villamosenergiára szükségünk lesz. Tehát nagyon röviden ennyit válaszolnék erre a kérdésre, hogy a hő és a villanyból a hő a fontosabb az elkövetkezendő 15-20 évre, az én szakmai meggyőződésem szerint. És ezekből a technológiákból, amit említett, egy körülbelül milyen fogyasztásnövekedési pályát tud felvázolni? Ilyen fél és 1,5% szokták mondani, attól függően, hogy nő meg a hozzátartozó ipari termelés, inkább a 0,5-1%, tehát a kisebb sávban gondolkodom, de mindenképpen nőnie kell a villamosenergia felhasználásunknak, hogyha gazdagodunk. És más európai országokhoz képest a magyar nemzetgazdaság energiahatékonysága az hogyan jellemezhető? Még egyszer mondom, a villamosenergia termelés és a villamosenergia felhasználás hatékonysága 2-3%-kal rosszabb, mint Nyugat-Európa. A fejlett világ. A hőben ott nagyon sok, ott a fele. Tehát lényegében ők a 80-as években elkezdtek egy épületenergetikai felújításokat, egyre több, tehát ők mintegy diktálják az energiahatékonyságot a világ fele, legalábbis Európa fele, de a skandinávok, a többiek ugyanúgy, tehát ők hidegebben, tehát többet kell fűteniük papíron, mint nekünk, mégis kevesebbet fűtenek. Nagyon pazarló a fűtésfelhasználásunk. Mi elkezdtük, papíron van 4,3 millió lakásunk, ebből 300-400 ezerre mondják, hogy közel van ahhoz, hogy energiahatékonynak tekinthető. Nem véletlen az Unió elvárása, hogy 2020-22-től csak vagy közel nulla energiafelhasználású új épületeket lehet létesíteni. És ezek a különböző energiatípusok, tehát a hőenergia, meg a villamosenergia... Ez a vége, a másik oldal, tehát a felhasználás. Nem ami bejön, hanem amit felhasználunk.
felhasználunk üzemanyagot, közlekedünk, felhasználunk villamosenergiát mindenre, és felhasználunk hőt a környezeti paramétereink belső komfortérzet fenntartására, meg technológiai hőt, és így tovább. És ebből kétszer akkora a hő, mint a villamosenergia. Mégis mindenki paksról, villamosenergia, megújuló, stb. Erről beszél, miközben itt van a lehetőség erre, és ez elsikkad folyamatosan. De hát most mégis egy atomerőműről Oké, rendben van, csak szeretném jelezni, hogy igazából nem ez az alap. Tehát nem a magyar energetikai jövő szempontjából, ha 15 év alatt be tudjuk csomagolni az épületeinket, és elfelezzük a tüzelőhő felhasználásunkat, vagy a primer energiát, behozunk egy csomó megújulót, akkor lényegében léptünk nagyot előre. Ha maradunk ezen a szinten, és nem csináljuk meg, akkor lényegében a hosszú távon növekvő energiahordozó árak, technológiák miatt lényegében igaz, hogy mindig itt is veszteni fogunk. És a hőenergia, most energiaforrások, meg a megtermelés módjára gondolok, hogy a hőenergia és a villamosenergia, azok mennyire, tehát az a lakosság energia felhasználásában, hogy mennyi esetben használunk hőenergiát, mennyi esetben használunk villamosenergiát. Hát több a lakossági hő. Tehát a lakosság az kb. 40 petajoule villanyt használ fel, és felhasznál 150-160 petajoule termikus, tehát hőt. És hosszú távú tervezéssel ezen lehet változtatni? Felére, legalább a felére, hogyha az épületekbe. Tehát a hőfelhasználásunk az abból fog nyerni, hogy az épületeinket rendbe rakjuk, tehát nyílászárót cserélünk, szigetelünk, kisebb fűtési rendszer, mindenhol új ventiláció, tehát szellőzés, mert egyébként a régiek nem jók, és akkor ezáltal legalább elfelezzük, vagy lejjebb visszük. De még egyszer mondom, ez 2-3 paks, tehát ilyen 6000, 9000, 10 milliárd, tehát ez lényegesen többe kerül. De többet hoz, szerintem. De térjünk át a nukleáris energiát, csak szerettem volna jelezni, hogy a villany, az a 3-ból, az tulajdonképpen a 130-ból fog lassan-lassan nőni. Ilyen szempontból egy csomó gondja van a villanynak, mert a megújuló, az import villany az egyes hatásfokkal érkezik a magyar villamos energiarendszerbe, a paks meg a hőerőművek 0,33-mal termelnek, egyiknek van primer energia, másiknak nincs. Tehát van egy csomó elszámolásbeli szakmai probléma, vagy könyveléstechnikai probléma, a nyilvántartásba, amit folyamatosan összekevernek a kevésbé hozzáértők, de összességében azt kell mondani, hogy ez a 130 fog szépen lassan növekedni, és vannak jobb technológiák, és vannak rosszabb technológiák. Fanninak van egy kérdése. Köszönöm szépen. Lehet hallani? Egy olyan kérdésem lenne a tanár úrhoz visszatérve a villamosenergia igények növekedésre, hogy ez mégiscsak milyen ütemben várható, és előre lehet-e jelezni ilyen pontossággal, amilyen pontossággal nekünk szükségünk van az előrejelzés, hogy egy atomerőmű építkezést meg tudjunk alapozni, hogy tudjuk biztosan, hogy gazdaságilag megtérül ez a beruházás, hogy van-e szükség erre. Magyarországon én úgy tudom, hogy most az erőműveknek egy jelentős része áll, tehát hogy lennének még itthon is kihasználatlan kapacitások. Ebből a szempontból szerintem fontos lenne mégiscsak tudnunk azt, hogy milyen igénynövekedésre számíthatunk. Köszönöm. Ennek is több szelete van. Még egyszer mondom, általában 30-40 éve a korábbi időszakban az erőterm, az MVM készít ilyen előrejelzéseket, mindig sávban gondolkodnak. Általában az előrejelzések mindig nagyobbak voltak, mint ami megvalósult. A következő, hogy végül is miért állnak az erőművek, amik létesültek. Magyarország először is az elmúlt 2008-tól lényegében azok az országok és azok az erőművek, amelyek túl vannak az életkorukon, az úgynevezett aranyvég korszakukban élnek, tehát megtörtént az amortizációjuk. Ennek következtében az üzemköltségükkel versenyeznek az európai piacon. Magyarország létesített egyrészt a távhővel kapcsoltan 2000-től számos kb. 1000 megawattnyi gázturbinás és 500 megawattnyi gázmotoros kapcsolt hő- és villamosenergia termelő erőművet a támogatott távfőár következtében, de mindet földgáz alapon.
Na most a és ugyanígy a gázturbinás kombik, tehát a Dunamenti, az új Dunamenti, a Gönyűi erőmű, ezek kiderült, hogy a villamosenergia piacon az import az lényegesen olcsóbb, mint ezeknek az erőműveknek a amortizációs és a üzemi költsége, mert azért összességében, főleg az utóbbi x évben drágábban kapta Magyarország a földgázt Oroszország felől, mint a nyugatiak. Tehát volt egy 50-100 USD per 1000 köbméter előnyük nekik. Ennek ellenére ott is ezek az erőművek olcsóbbak, tehát keveset termeltek, leálltak. 1, 2. A nyugat-európai erőműpark 65-70%-a az 40 évnél idősebb villamosenergia termelés erőműparkja. Ezeket próbálják kifuttatni, és a kifuttatás az, hogy minél több villamosenergiát termeljenek olcsóbban. A válság után visszaesett a villany, ennek következtében a visszaesett villanyra, vagy a kisebb keresletre megjelentek Lengyelország felől a 40 éves széntüzelésű hőerőművek, Szilézia felől sose volt Magyarországnak észak felől importja, ma van onnan, amely nagyon olcsón adja a villamosenergiát, és ebből a realizált többlethaszonból a lengyelek egészen kiváló 450-600 megawattos szénerőműveket építenek. Ugye kétfajta országot lehet itt a skálán elhelyezni, az egyik Norvégia, aki 98%-ban villanyból vagy vízerőműből állítja elő a villanyát, a másik Lengyelország, amelyik a villamosenergiáját 90%-ban szénből állítja elő. A kettő között mozognak a többiek, és a lengyelek ugye kaptak azt hiszem 16-ig felmentést a CO2 adó alól, tehát ők tudják ezt olcsóbban adni a villamosenergiát. Ez mindaddig fenn fog állni a megítélésem szerint a helyzet, ameddig a piacon felkínált és elvállalt villamosenergia, hogy ma megmondom, hogy holnap hogy fogok kereskedni, és ha ezt nem tudom teljesíteni, az ebből következő kár az nagyobb lesz, mint amennyit hasznot tudok realizálni, akkor ezek az erőművek kiállnak ebből a sorból, tehát nem fognak részt venni a piaci versenyben. Ennek következtében úgy tűnik, hogy azért egyfajta villamos energia teljesítmény hiány előállhat Európában. Nem véletlenül támogatják a németek a gyors teljesítményváltoztató szénerőműveiket ma, a tőkeköltség egy részéig csak azért, hogy mire ez az idő eljön, akkor ők ezt a szabályozhatóságot fent tudják tartani. Tehát sokkal bonyolultabb a kép, mint hogy valaki bejön egy erőmű, és akkor ez kitermel, betermel, vagy hogyan változik országon belül a helyzet. Hoztam néhány számot, de látszik az, hogy 2020-ig kb. 40-50 ezer megawattnyi határkeresztező kapacitást bővítést szeretnének az európai országok egymás között. Ez iszonyatos mennyiség, pláne a mi 6000 megawattunkhoz képest, tehát valószínűleg az importra akár hosszú távon be lehet ilyen szempontból rendelkezni, bár a hazai energetika ezt nem szeretné, én se gondolom, hogy mert lesz olyan időszak, amikor az import jóval drágább lesz, mint a hazai termelés. De összességében ma ez a szituáció, és nem véletlen, hogy 30% a villamosenergiának tavaly import volt, nagyon sok, mert olcsóbb volt az import, mint a hazai földgáztüzelésű korszerű erőművekben előállított villamosenergia, amelyek földgázzal üzemeltek. Hogy most ugyanezen a helyzetben vagyok biztos, mert elég lement a földgáz ára, vagy most fog lemenni a kőolaj miatt, a 9 hónapos követés miatt, de hogy lemegyen, meg megvalósul, azt nem tudom. Tehát én itt abba hagynám, hogy drágábbak, és ugye a Paks meg azért nyomja 50-50% fölé a Paks 1, mert ő is tulajdonképpen amortizálta már magát, van 30 évnél öregem, és az üzemköltségével működik. Tehát lényegében meg a lerakás, egyebek, ha van ilyen, tehát minden esetre a 11 forint per kilovattórájával rendkívül versenyképes a 17-60-18 forint per kilovattórás hazai termelői átlagárnál. Tehát minden, ami alatta van, az jöhet kívülről, ami fölötte van, az gondot okoz.
De ez egy ideiglenes állapot, amely nehéz megmondani, hogy meddig tart. Azt látjuk, hogy egészen más trendek vannak Nyugat-Európában és Magyarországon a megújuló energiák részesedésében a termelésben. És ennek a különbségnek mi az oka? Okay. Még egyszer visszatérnék. Megújuló energia, villany és hő. Maradjunk ennyiben, jó? A megújuló energia villanyban lényegében, és ezt kell látni Magyarország számára, a megújuló és a megújuló nyugat-európai energiaforrások értékítélete alapján Magyarországon lehet építeni megújuló energiaforrásokra alapozva szél, víz, napelemek, geotermikus, biomassa, geotermikus erőművet valószínűleg nem, de biomasszából összesen, ha mindent összelapátolunk, van 2000 megawattunk. De akkor mindent. Magyarországon a nyugat-európai gyakorlat, akkor maradjunk annyiban, a nyugat-európai gyakorlat szélerőmű kapcsán az, hogy sehol nem építünk szélerőművet, ahol az úgynevezett csúcskihasználási óraszám az 2000 óra per évnél kisebb. Ez Magyarországon lényegében Bana vonalába véget ér. Tehát jövünk befele, az összes széltérkép azt mutatja, hogy ez bőven alatta van. Az egy más kérdés, hogy az energetika szakma is cinkel abból a szempontból, hogy ugyan mert azt mondja, hogy 2000 órát termel villamosenergiát, nem, 7000 óra villamosenergia termelés van, de ez a 7000 óra, ez csak 2200 óra csúcskihasználási óraszám az osztrák-magyar határon. 2006-7-ben létesítettünk 24 megawattot a spanyolok együtt, azóta látom az eredményeket, mindig megvan a 2200-2300 óra, de ugyanez Bábolnál már alig éri el a 2000 óra per éve. Most ha megyünk kifele, Németország, Spanyolország, Anglia, a tengerpartiak 2800-3200 óra per év csúcskihasználási óraszám, a offshore, tehát a vízben, tengerben bent lévő erőművek 4000-4500 óra per év. Ez már igen nagy kihasználás. Tehát ők nyomogatják ezeket befele lényegében, elvárják ők is persze a támogatott árat, de a támogatott ár 13, 15 év, 12 év és így tovább. Alapvetően, ha elmegy Angliába, akkor azt látja, hogy az angolok azért mérgelődnek, hogy az Emirates vagy a Manchester City tulajdonosai tehát az arabok építenek szélerőműparkot, tehát nekik is megvan a bajuk ezzel. Tehát lényegében csak azt szeretném mondani, hogy szélerőműparkokat arrafele kedvezőbb kihasználású parkokat, technológiát lehet építeni. Az egy másik kérdés, hogy ugye csináltunk 330 megawattot, és a 330 megawatt alapján az összes tudást visszaadjuk a spanyoloknak, azzal, hogy a mai 15 perces holnapi előrejelzésüket, azt önállók, olyan fiatal kollégák, mint önök, csinálják egész fél Európára. És 7 év után eljutottak oda tudásban, hogy az MVM nem tudja őket bírságolni, mert a 15 perces előrejelzésük a sávon belül van. De ez nem itt jött létre, hanem ott. Tehát ott a tudás. Egyen megyünk tovább, ugye a fotovoltaikus Németországban sok ilyen létesült. Németországban nagyon sok támogatott napelemet létesítettek. A német rendszer az energia vendével nagyon divatos, és valóban vissza fog fordulni. Én is meggyőződésem, hogy ők lesznek a nyerők hosszú távon ebből a szempontból, de ez azt jelenti, hogy nagyon-nagyon sok minden megváltozik. Tehát a németeknél az elmúlt 3 évben a villamosenergia felhasználás miközben országos szinten nőtt, a nagy rendszerektől igénybe vett villamosenergia 5%-kal csökkent. A lakosság farol ki, saját magának állítja elő a villanyt, nem kéri a nagy rendszertől, és ha a nagy rendszerbe bejönnek a szelek, tehát szélerőmű és a napelemek, ugye a lakosságnál a napelemnek lesz majd egy érdekes része,
hogyha a napelemhez hozzá tud csatlakoztatni a világ egy olyan akkumulátor energiatárolót, amellyel a mai villanyt elteszem akkorra, amikor kell, nincs ilyen. Tehát a wattóra per kilogrammok elég rosszak még, és senki nem gondolja, hogy 2 szekrényt berak a szobájába csak azért, hogy tárolja a villanyt. Tehát nem tartunk még itt, lesz ilyen technológia, és én is azt mondom, hogy ha az ablaküvegeknek ma az átláthatósága olyan, hogy van 3 rétegű ablaküveg 3 éve a világban, amelynek a fényáteresztő képessége megegyezik ezekkel a maival. A középső réteg napelem, de a napelem az egyelőre csak a 8%, a 13%-kal szemben. Tehát van mit javítani. Viszont, hogyha az ablakokat elkezdjük telerakni ilyennel, és lesz egy klassz akkumulátorunk, akkor nagyon sok minden megváltozik. Én, mint fogyasztó, nem kérek a rendszertől, mert az ablakaim megtermelték. Nem lesznek optimális, dőlésszögűek, és így tovább, és így tovább. De ugyanakkor viszont az ablak a másik oldala a hőrésznek is beengedi, nem engedi be, télen beengedi, kisebb a fűtésigény, nyáron ki kell zárni, nem kell hűteni. Tehát azért vannak ezzel egyéb problémák is, amelyeket építészetileg rendezni kell, de menjünk egyet tovább. Tehát a német fogyasztás és az energiahatékonyságuk az oda jutott, hogy kevesebbet kér villanyt a rendszertől. Teljesítményben is, éves szinten meg energiát. Mi még messze vagyunk ettől. És akkor a másik oldal a napenergia és a hő. Olyan szezonális talajhőtároló távfűtőrendszerek, lakossági borhol, tehát ilyen megfúrt kis talajfelmelegítés történik Németországban, Dániában, Svédországban, ahol sokkal kevesebb a napenergia, mint nálunk, hogy a talajra lefektetett napkollektorokkal felmelegítik a talajt, és télen hőszivattyúval kiszedik. De minden megújuló fűtés csak akkor lesz gazdaságos, ha az épület fűtés hatékony. Ha én az utcát fűtöm vele 10-15%-kal, akkor a pénzt dobom ki. Tehát ahhoz, hogy ezek a technológiák nálunk megérjék, gazdaságossá váljanak, ahhoz be kell szigetelni az épületeinket, és ezek a fűtéshatékony megoldások legalább a fűtési hő 50%-át fedezzék. Tehát lényegében a biomassa az nálunk egy nagyon nehéz kérdés abban a szempontból, hogy az én megítélésem szerint a városi biomassa az a kommunális hulladék. Azt szelektíven kéne gyűjteni, nem megy, de amit lehet energetikailag hasznosítani, egy dél-budai szemétégetőt nem tudunk. Bécsbe megvan a körgyűrű, nyomják a szemétégetők a távhőt befele, és a benyomott távhővel lényegében fele annyi sincs a távhő ára, mint nálunk. Tehát nagyon-nagyon sok minden, és ha megnézzük, akkor a városi biomassa, tehát ha Ausztriánál, Lengyelországon húzunk egy vonalat, Európában van 417 szeméttégető, abból 414 tőlünk balra, és 3 van tőlünk jobbra. Tehát igazából, és gondolom, hogy ők a környezetszennyezőbbek. Tehát ebből a szempontból mentalitásbeli problémák tömege, energetikailag, és ott, ahol a kommunális hulladékat távfűtenek, a tüzelőanyag negatív ára, tehát hogy fizetnek nekem, mint erőmű, hogy eltüzeljem a kommunális hulladékot, és ezáltal olcsóbban adom a távhőt. Oké, tehát itt is a hő és a villanyban a technológiák, és van még egy, hogy mindenhol, ahol befogadják a megújuló, sztochasztikusan változó villanyt, mindenhol nagyon komoly vízerőmű kapacitással szabályoznak. Hol van Magyarországon vízerőmű, amivel tudunk szabályozni? Sehol. Tehát nekünk földgázzal kell szabályozni, amivel nem lehet. Vagy drágán lehet. És akkor vissza az atomerőmű kérdéshez, hogy milyen szabályozási nehézséget vet föl az, hogyha építünk egy új atomerőművet, illetve milyen szabályozási nehézséget vet föl az, hogyha azt mondjuk, hogy egy elsősorban megújulókra támaszkodó energiarendszert szeretnénk. Jó, ez két különböző filozófiát fog jelenteni. Van a mai, a magyar, meg nagyon-nagyon sok országban, beleértve a németeket is. Van alap, menetrendtartó és csúcs.
de már építkezik a másik, az azt jelenti, hogy mindegyiknek megvan a sávja. De van a másik, amely elkezdett építkezni, hogy sztoasztikusan rendelkezésre áll alul a megújuló villany, és fölül pedig a hőerőművek szabályoznak. A hőerőművek szabályozásához hozzátartozik, hogy Németországban nagyon sok szénerőművet létesítenek, amelyet a CO2 miatt, hát ugye környezetszennyező, stb., de ezek, még egyszer mondom, szükségesek ahhoz, hogy a német modell működni tudjon, mert a megújulókhoz és elég sok vízerőmű kapacitásuk van, ami szabályozható, de ezek a szuperkritikus, 46-48%-os hatásfokú szénerőművek, szénportüzelésű hőerőműveknek alapvető feladata, hogy borzasztó gyorsan tudjanak teljesítményt változtatni, ami azt jelenti, hogy a mai, mondjuk a legjobb magyar 14 megawatt per percet tud a Gönyű, az is csak bizonyos szakaszokkal, ők legalább 30-50 megawatt per percet tudjanak ezek, tehát nagyon gyorsan tudjon a teljesítménnyel utána menni, 1, 2, amikor létesítik, és megy a próbaüzem, ezt a kollégáimtól tudom, akkor ezt a tervezett 30-50-et, tehát viszik fölfelé, hogy mi az a határ, amit még kibír. Tehát az üzembehelyezés pillanatában nézik ezeket a szénerőműveket abból a célból, hogy mi az a maximális teljesítményváltoztató képesség, amivel működhet. Az atomerőmű nem ilyen, nem is úgy hívják, hogy szabályzó, hanem irányítható, kicsit visszaterjedt. Tehát azokat az erőműveket lehet így szabályozni, amelyekben nagyon kevés a vastagfalú elem. Reaktortartály, gőzfejlesztő, egyik se szabályozható, kollektor, csőfal, és így tovább. Tehát az atomerőművek azok nagyon lassan, hoztam táblázatot, amelyik mutatja, hogy a többihez képest borzasztó lassan lehet szabályozni, teljesítményt változtatni náluk. Tehát az atomerőmű az nem teljesítményváltoztató kategória. Ennek ellenére, ha az atomerőmű, tehát hogyha Magyarországot veszem, és Magyarország önálló rendszerként fog működni, és nem a 4 ország, 6 ország, 7 ország együttműködő villamosenergia rendszerébe, és mondjuk nem lesz teljesítményhiány a rendszerben, akkor az atomerőmű be tud helyeződni alulra a 2400 megawattjával, ami nem annyi, mert hálózata csak 2002-t fog tudni adni, vagy annyit se, és akkor ezzel, ha behelyezkedik, akkor működőképes. Ha ezt kell neki, akkor bizony ő kitolódik. Tehát akkor ő nehezen fog teljesítményt változtatni. Egyébként az egyik ilyen magyarázat, hogy a németek leállnak erről, az atomerőmű éppen mert a megújulót elvileg hőerőművekkel kell kiszabályozni. És a szabályozásnak még itt van egy speciális esete nálunk, hogy lesz egy időszak, amikor ugye a régi és az új erőmű, ha megépül, egyszerre üzemel, és aztán akkor nyugdíjba kerül a korábbi, és az különböző erőművek, hogy... Ja, a számokat kell látni, tehát gyakorlatilag ez ma azt jelenti, hogy ha ezt veszem, akkor gyakorlatilag nem lesz import. Tehát a kettőből, tehát a 2002, 100 megawatt, meg a 2000 megawatt sincs, 4x5, kicsit jó. Tehát akkor lesz 4200 hálózatra adott megawatt. Ma is azért a minimális teljesítmény az a 3500 megawatt körül van, de hogyha mondjuk 10 évet veszünk, és emelkedik ez a 60-80 megawatt per évvel, akkor gyakorlatilag kihúzhat ebből De ha figyelembe veszem, hogy lesz még kötelező átvétel, lesz még kapcsolt fűtés és ahhoz tartozó villany, akkor igen, akkor valószínűleg, de én szerintem akkor a 440-eseket nyomják vissza, tehát a 440 megawattosok, amik ma 500 megawattosak. Megoldottnak tekinthető elvben a kiégett fűtőelemek biztonságos elhelyezése? És hogyha igen, akkor hol működik ma a világban ilyen atomtemető? Nem tekinthető megoldottnak, sehol nem működik. Tehát lényegében vannak a fűtőelemgyártók. A fűtőelemgyártók a nagyhatalmak. A nagyhatalmak a kiégett fűtőelem kazettákból, amit lehet kivesznek,
és a hulladékot pedig nefelénbe, tehát folyékony üvegbe beteszik, behordozzák, és valahova lepakolják. Tehát ez sehol nem megoldott az egész világban. A kiégett fűtő, illetve ez az úgynevezett reprocesszálás technológia, még egyszer mondom, ezt a nagyhatalmak és a második világháborúban győztes hatalmak gyakorolják, tehát a németek ilyet nem csinálhatnak, meg a japánok sem. Tehát ebből a szempontból a feldolgozása nincs meg. Mi azt a stratégiát követjük, hogy várjuk a megoldást. Van egy műszaki megoldás, az úgynevezett transzmutáció, amely transzmutáció azt jelenti, hogy olyan transzmutáló reaktort létesítek, hogy berakom a kiégett fűtőelem kazettákat, célzottan besugárzom, közben egy kis energiát termelek, de nem ez a fő profilja, hanem a kiégett kazettáknak a besugárzása, és a besugárzás következtében a hosszú felezésű idejű izotópok, azok rövid felezésű idejű, vagy nem bomló, nem rádióaktív izotópokká alakítják őket. Létezik ez a technológia, 15 éve ismert, túlságosan drága, valószínűleg a nyugati rész meg fogja csinálni, elkezdi transzmutálni, csak az abban, hogy abban a mi kazettánk nem megy bele. Tehát az egyik négyzetes, a másik hatszögletű alakú, tehát összesség, és az oroszok egyelőre ilyet nem terveznek. Tehát és a kiszedett plutónium, stb. A MOX kazettákkal lényegében az atomerőmű kapcsán a plutóniumot azt átteszik az új fűtőelemekbe. Tehát nem feltétlenül uránt kell keresni a világba, hanem a kiégett kazettákból a felhalmozódott hasadó anyagokat át lehet tenni, és vigyázni kell. Egyébként is nem csak a megújuló energetika fejlődött rettenetes sokat, hanem a nukleáris energetika is borzasztó sokat fejlődött, abból a szempontból, hogy miközben a korábban 60-as évek nagy tudósok folyamatosan arról, hogy a hőtermelés egyenlőtlenségei az aktív zónán belül, ma olyan profilírozott kazettákat, különböző dúsítású pálcákból összerakott kazettákat, olyan zónakonfigurációt hosszában és a pálcákban különböző kiégő mérgek bepakolásával, különböző urándúsításokkal olyan aktív zónát lehet összepakolni a felhalmozott tudás alapján, amely alapján a hő termelődés egyenlőtlensége az aktív zónán belül, az 11%-on belül lesz. Régen volt 1,5-3. Tehát azért nem csak a megújuló, bár az elmúlt 25 év új innovációjának a 70%-a ott jött ki, de a konvencionális energetika is hihetetlen mértékben megszaladt az elmúlt 25-30 évben. Csak Paks példáján, tehát az oroszok által leszállított gőzturbina csinált 220 megawattot, 20 évvel később hoztak újfajta lapátot, ugyanazzal a tömegárammal, minden ugyanazzal csinált 236 megawattot, csak a lapát profil változott, és utána megnövelték 8%-kal az átmenő tömegáramot, és lett 250 megawatt, és tulajdonképpen egy átlapátozással csináltunk meg ezzel a profilírozással, bár ez csak most jön, de összességében a többlet tudással lett 30 megawatt a beépített kapacitásból. Tehát más területen is, az egy más kérdés, hogy mi mennyire maradtunk le ebből a folyamatból. Ez egy külön ügy. Az atomerőművekkel a másik sokat vitatott téma, hogy a biztonsági kockázatokat a pártolók és ellenzők hogyan ítélik meg. Én ezt hogyan tudná összefoglalni a pro és a kontra? Teljesen különbözőképpen. Tehát ilyen értelemben ugye az atomerőmű kockázatos persze. Az atomerőmű kockázatos, voltak balesetek, tehát Windscale, aztán az Urálban, aztán a TMI, Csernobil, Fukushima. Tehát voltak balesetek, amelyek mindig visszaletették. A balesetek többsége az igazából
Hát azt kell mondanom, hogy alapvetően emberi hibára vezethető vissza mindegyik, amit persze hát nem lehet beépíteni, ezzel mindig lehet vitatkozni. Na most a műszaki gyakorlat, és mindenhol megjelenik a szakmában, hogy 10-6, 10-7-en a valószínűsége annak, hogy atomerőmű baleset bekövetkezik. Ez persze a laikus számára 0 vagy 1. Tehát vagy van, vagy nincs. Általában nincs, de ha bejön, akkor olyan nagy a kár, hogy az a haszon, amit gondolunk az atomenergetikára, az atomerőműből, az pillanatok alatt eltűnik. Volt alkalmam járni Csernobilban, nem, Pripyatban utólag, volt alkalmam Fukushimában is lenni. Ijesztő, valóban. És ugye ennek következtében, de mégis ugye mindenhol a 10-6, aminek a tévedése 10-1, tehát plusz-minusz ennyi a szórása. Ki lehet mutatni, de a repülőgép balesetek, a gépkocsi, az 10-3, tehát kockázatosabb beülni az autóba, mint bemenni az atomerőműbe. Tehát nagyon nehéz, különbözőképpen ítélik meg, egyetértek, ha bekövetkezik, az igen nagy baj. Tehát arra mindenképpen, hogy elkerülni a bekövetkezését az atomenergetikának, de összességében azt mindenképpen szeretném hangsúlyozni, hogy az atomenergetika az én korosztályom szülei jóvoltával, akik fölhalmozták a paksot, borzasztó sok pénzt hozott Magyarországnak. Lehet vitatkozni, hogy nem volt jó a leírás, de olyan korporatív árerőnyt biztosított a villamosenergia rendszer számára, amit ma is használunk. Ez az egyik része. Másik része, hogy Magyarország, nagyon kevesen tudják, Magyarország 20 év alatt majdnem elfelezte a CO2 kibocsátását. Persze leépült az ipar, és így tovább, de ebbe benne van a karbonmentes nukleáris villany is. És hogyha az atomerőműnél az építést, a fűtőanyagbányászást, tehát a teljes életciklust nézzük, akkor is ennyire karbonsemlegesnek akkor tekinti? is ennyire kardos. Tehát én egyetlen egy ilyen vizsgálatot tudok, egy diplomatervező megnézte, hogy a 4 darab VVR 440-es, az mennyi villamosenergiát használt fel, beleértve a külföldi gyártástól, a berendezések legyártása, a hegesztési varrat, stb. És ő azt találta, hogy az a szumma sok megawattórát, ha elosztom, akkor egy 100 megawattos erőmű 20 év alatt termeli meg ezt a villanyt. Tehát egy 2000 megawattból 100 megawatt az a 20 éves időtartam az a villany, amit a létesítéshez felhasználtak. És a fűtőanyag előállítása? Az nem. Tehát ez óriási tévedés, tehát a fűtőanyag előállítás egy nehéz ügy. Tehát maradjunk annyiba. Olyan technológiákkal működik, itt is, ott is, amelyek többé-kevésbé zártak, mindenki vigyáz rá, van, aki ellopja, idézőjelbe. Tehát az a centrifugálás, amivel a 235-öt megpróbálom felgyorsítani és kiverni, hogy tudjak dúsítani vele, az nem olyan nagy villamosenergia felhasználású. Tehát ezt felejtsék el, ez nagyságrendi különbség van. Tehát a létesítés mondjuk 100 megawatt, akkor ezek a centrifugák azokon a telepen, ahol ilyeneket vannak, 20-50 megawattos agregátokkal csinálják ezeket a centrifugákat. Tehát nem összemérhető azzal, ami villanyt előállít. A nukleáris technológián belül milyen alternatívái ismertek annak a konstrukciónak, amit most Pakson építeni terveznek? Tehát lehet az újságokban néha olvasni science fictionbe illő tóriumos reaktorokat és mindenfélét. Ne. Egyetlen egy nincs. Beszéd szinten lehet, de tóriumot, még üzemanyagot se állítottak elő. Tehát ilyenek nincsenek. Régen van, Népszabadságban megjelenik, hogy ez lesz Pakson, és beraknak egy olyan szuperkritikus erőműnek a 3D rajzát, amit 50 évre vagyunk. Tehát nem. Tehát lényegében azt kell mondani, hogy ez a technológia, ami kapható, ez a technológia, ez a nyomott vizes technológia, ez dúsított urán, mindegyik,
A MOX-ok kezdődnek, tehát amikor ilyen plutóniummal keverem az dúsított uránt, és egyre jobb üzemanyagom van. A profilírozott üzemanyagok, ezek a nyugati reaktorokban 15 évesek, most kezdődik nálunk, tehát az oroszokhoz most ért föl durván. Ez az egyenletes eloszlású, tehát a nyomott vizes, az a megépült 437 nyomott vizes reaktor van a világban, ebből a 400 nyomott vizes. Van mellette néhány CANDU típusú reaktor, amely CANDU típusú reaktor, mert az amerikaiak nem adták el a 40-es évek végén, 50-es évek elején a kanadaiaknak az urándúsítás technológiáját. Ők csináltak természetes uránra egy spéci reaktort. Szerintem az nagyon jó, nekem nagyon szimpatikus, nagyon tetszik technológiai működés szempontjából a CANDU reaktor. Ez Csernovoda, Románia 640 megawatt, itt üzemel nem messze tőlünk, nagyon biztonságos, bár annak is megvannak a saját problémái is. Van a forralóvizes reaktor, ahol nincs nyomott vízben és leválasztott primerkör, hanem a reaktortartály az maga a kazán, és akkor a gőz rámegy a turbinára, és minden radioaktív lesz. És a radioaktív, tehát a forralóvizes reaktor, ez, ami nem helyeződött üzembe Zwentendorfba itt Ausztriában, illetve ilyen üzemel a szlovén-horvát határon Krüskóba, ami közel van hozzánk. Tehát ezek a technológiák kaphatók, van ez a 3+, hogy biztonság, és így tovább. Itt két dolgot látni kell, hogy mi vettünk akkor annó egy VVR 440-et. A 440-ből egy 30 éves üzemviteli tapasztalat, tudás, stb. Felhalmozódott a szakmában, de ezt az első 20 évben, illetve mondjuk a második 10 évben az én megfogalmazásom szerint az orosz reaktorokat úgy félútra áttoltuk a nyugati típusú reaktorokhoz. Tehát egy csomó mindent kicseréltünk, lecseréltünk, beavatkoztunk a technológiába, és van egy ilyen félközös VVR 440-es, ami nagyon hasonló a szlovákoknál, nálunk, a finneknél és a cseheknél Dukoványiba. Ezek tulajdonképpen nagyon sok azonos megoldást, azon belül, hogy sok kis apró megoldásban különböznek, de nagyon messze került a 440-től. Na most ez a mi általunk ez az én véleményem, tehát nagyon sokan ezzel nem értenek egyet. A megvásárolt VVR 1002 az lényegében ennek az orosz 440-nek egy föltuningolt változata, aminek számos problémája van a világban. Én is voltam Irántól kezdve, Indián keresztül ezeket a problémákat kezelni, mert azért a mi tudásunkra odafigyelnek a világban arra, hogy mégis mit csináltunk abból az oroszból. Az ember azt mondaná, hogy nem kéne kétszer ugyanazt meglépni, tehát, hogy most megvesszük, megcsináljuk, és akkor megint a következő generáció sok pénzért átalakítja, vagy betolja félig a nyugati technológiába. A technológia ugyanaz, a nyugati szakmakultúrába, ahogy én fogalmazok. Mind a kettőben volt alkalmam dolgozni, nagy a különbség. Tehát azt kell mondani, hogy szakmakulturálisan sokkal jobb terveik vannak, és jobb módszertan, nagyobb tudás, jobb anyagminőség. Ezt nem tudom másképp mondani laikusnak, mint Lada kontra Mercedes, de ugyanaz mind a kettő személyautó. Ebből a szempontból mi vettünk egy VVR 1200-ast, amely nem túlságosan jól muzsikál a világba. Nyomjuk, miközben a vezető orosz szakemberek folyamatosan megkérdőjelezik az eddigi megoldásokat. Nem én, ők otthon. De onnan is valami hasonló megkérdőjelezi, akkor csúszik bele, hogy jó van, akkor nem kapsz, akkor mennyi nyugdíjba. Jó, tehát összességében azt tudom mondani, hogy nem túlságosan jó konstrukciót vettünk, és nagyon finom voltam. Ugyanakkor viszont a finnút, ők is megvették ezt, csak a finnút az az, hogy folyamatosan nyomja az orosznak, hogy ezt kérem, nem tudod, akkor ott megveszem. Nem tudod, megveszem. Tehát nekünk is valami ilyesmire kell rálépni,
hogy ha nem tudja, akkor be kell szerezni Nyugat-Európában, mert az igazság viszont, ha összevetem, akkor fűtőeleme az övé lényegesen jobb, mint a nyugat-európaiaké. Tehát van jobb alkatrésze, jobb eleme az ő működésének, mint a nyugatinak. Az utolsó kérdés a bizottságtól érkezett az imént. Vissza a balesetek problémájához. Hogyha 10⁻7-en az esélye egy balesetnek, az azt jelenti, hogy 10 millió évenként történik egy. Jó, hát... Akkor hogy lehet, hogy az elmúlt 50 évben volt körülbelül 50 kisebb-nagyobb baleset? Nem. A baleset megállapításának a módszertanából kell kiindulni lényegében. Ugye a baleset volt... ugye ezt a módszertana a balesetnek, hogy lényegében megnézik, hogy mekkora embertömeget érint ez. Tehát ez nem azt jelenti, hogy 10 milliómodik évenként kell egy ilyen, nem, ez nem azt jelenti, hanem lényegében megnézik, hogy a baleset következményeire hány embert érint, és ugyanúgy visszaszámolják, hogy 10⁻3-on, 10⁻5-en a valószínűség egy repülőgép vagy egy közlekedési balesetnek Magyarországon. Azt se a 10 millió emberre vonatkoztatják, hanem a 10 A bekövetkezés valószínűsége az miért függ össze azzal, hogy hány embert érint? Hát mert tehát a Szaharában a károkat abban próbálják meg mérni, hogy hány ember betegedett meg, mindenhol a szénkitermeléstől, mindenhol azt nézik, hogy az embereknek a betegség károsodására milyen hatással volt. Ez a módszertana ezeknek a számoknak, nem a baleset bekövetkezésének a valószínűsége. Vannak valószínűségfa események, nagyon jó ez a Probability Safety Analysis, tehát amit itt csinálnak, és tényleg nagyon jók a magyarok, mert nagyon sokat fejlesztettek ebbe a valszámos megbízhatósági eseményfákban, de ezek a számok, ezek embereket érintenek, tehát az emberekre vonatkoztató számok, hogy összehasonlíthatók legyenek. Azért mondom, itt a megawatt, bár szokták reaktorévre is viszonyítani, megawatt reaktorévre, minél nagyobb számmal kell osztani, de akkor is nagyobb számok jönnek ki. Tehát még egyszer azt mondom, hogy van egy kockázati módszertana, amelyet behúzott a nukleáris energetika is, és itt mivel hasonlítunk össze, nagyon óvatosan kell eljárni, mert nagyon kell tudni a módszertant. Tehát a laikus mindig abból indul ki, hogy 10⁻7, 10⁻3, 4 nagyságrend, de nem biztos, hogy ugyanazt jelenti. De ez ugyanazt jelenti, hogy meghal, akkor 1000 emberből egy szenved balesetet, és itt pedig 10 millió emberből egy hal meg nukleáris baleset következtében. Tehát ha ugyanaz az alapja az emberfő. Ezt jelenti a két szám. Ebből a megközelítésből. Nem tudom, nektek van-e még kérdésetek? Akkor köszönjük szépen. Én köszönöm.